Még ha halál árnyékában is járok, nem félek a gonosztól. Daró papa, nevem Thug Life, az életem ez az. Aha. Vissza a suliba, a padokba, hisz már ott kínokon át nevelkedtem egyedül hagyva. Az agyamban nem találtam soha a menedékem. Amíg a Thug Life-ot fel nem varrattam a hasamra. Oly sok tesó a temetőben, oly sok könnyeset, szenvedtem éveken át és oly sok könnyeset. Oly sok lányt vesztettem, oly sok könnyeset. Elég volt. Na de most adjuk tovább az életben. Hogyan küzdök majd a lóvérért meg? De basszon meg a világ, mert átkozott vagyok. Látom másai vannak fatos, hogy halottas kocsiban utazom. Isten, miért teszed ezt velem? De nem érdekel, mert is pokol lesz a végletem. Örök tűzben leszek, kilódásban és szenvedésben. Ez lesz. Oly sok könyv lesz szóban a pokolban lefelé. Szenvedtem éveken át és oly sok könnyeset. Oly sok társ elesett, és közben pedig oly sok könnyeset. Minden mozdulatom kiszámolt lépés. Hogy közelebb hozzam a korai halál ölelését.